új részvényt, hát ez már harmadik rész vannak. Eltünk, széltünk fölfel. Utána lefuthatunk. Persze! Legurulunk, nem? Hopp, hopp, hopp! Ez itt a Mónika show, vagy Tónika? Tónika show. Ezt mondom. Tónika show. Ezt nem is én csináltam. Ez amúgy a református templom. Nem, neked nem tudom a videósokat. Kis nézzük. Hány feliratkozók van? 2, 3. 3. Jeges Miki. Azt tudja, hogy ki vagyok. Most már. Ja. Én meg a más. KZ, meg Batári Dávid. Ugyanaz. Amúgy ez csak... Ott jön a popsis kocsi. Tényleg mutassuk meg, hogy mekkora a falu, meg a dombot. Csúlka, ne beszélj csúnyán. Gyertek, menj. Hát várjál, mutasd meg, hogy milyen. Nem mutattam. Ja, jó. Várjál, van meg, Csabi! Azt csinálom. András szövényes. Na. Itt vagyunk itt. Két szervet csináltak, nem látszik. Anya. Hol? Nem én csináltam. Akkor a idé. Nem én csináltam. Ja? Csúszkom. Aha. Oh, oh. Mit teszünk, nem? Aha. Hm. Csúlka kényet a kézüköketes gurul. Jössz, bomba! Hé! Ne fuss! 120 kilóddal! Szegnem! Én csak 20 kilóddal! Akkor most így. Van valaki a nyomba! Van valaki a nyomba! Van valaki, és az a kvados! Az a kvados! Az a kvados! Ott a kvados! Ott a kvados! Gyere hátunk nála a kvados! Gyere, fussunk! Ott a kvados! Ne nézzük minket! Na most mi kapjuk el őket? Gyerünk! Miért vagyok utána? Komoly, akkor forduljunk vissza, ott rakunk le. Ó, hagyjad már, de az nem mondja, hogy ne gyerek. Mi? Minek? Minek? Jó. Gyere már! Jó. Basszad meg! Abbasszánga meg! Komoly, lássuk le. Bob, mi az? Földön? Kaktusz? Ki ejtette? Focizzunk. Focizunk. Nem, valaki belelép a szar. Trókodjunk. Lábbot! Lábbot! Meg! Az fut a kutya, Most így jöjjön. 4 ütemük. Én vagyok a szemsajó. Akkor csak 5-öt. Az a kutya nem harap, ez a kutya nem harap. Amúgy ja, Az a kutya megharap! Az a kutya megharap! A téged Ez szól. jobban jön, Én vagyok a túlvezető. Persze, mert Hát én a széljenek, széljetek. Ja, tudom, ismerem, hallom, te olyan is megvan. Jössz, Mr. Bossa! Amúgy jeges Miki. Mi? Nem fehér, jeges. Várj, olyan, mint a filmekben. Haverom. Ne, tudom, de haverom, hát akkor jó, hogy fel. Olyan, mint a... Most már De haverom. ismeretlen. Ismeretlen volt, de most már haverom. És az a neve Minecraft-on, hogy nyanya. Pedig a nyakad! Minecraft-on az a neve, hogy nyanya. Most olyan, Olyan. most olyan, mint a filmekben. Ugye, Csabinak olyan ez, meg áttérő nyakad. Egy Mi? kicsivezető, Igen. egy kemény, nagy, erős ember, egy Szabikának még ez is, ez is. ember, meg egy kis vékonyka. Szóval vezetőink egy kis láttad már tudod a traktorba, vagy hol volt az? Gyerünk biotnba! X-traktor. A plazma. Hát mindenki arra a plazmára beszél. Dehogy nem kér.
Hát úgy, hogy szikola Ja, igen. nem csinálták. Cenzúrázatlan. Tudom. Az első rész az élőbe ment, és akkor cenzúrázatlan volt még. Ott a kutya. De a második, amikor már ismételtek, akkor mondjuk a húr. Voltak majd a szívülek is. Tőle. Láttátok akkor. Jó. Hát tudod, akkor mindbe kik voltak ott. Ha? Én is adlak meg. Én nem. Mondjuk Inkább jobb otthon. Én megyek a büszöt. Én majd mindig edőlek. Én is. Én vagyok a harmadik. Én megyek. Második. Yeah. Szurka a negyedik. Hát a kutya megkergeti. Hogy is. Na, nem mentek oda után. Zéza. Jó, tényleg csináld azt, hogy mint Zsédevék tudod, hogy ezt csinálják a videóba, és akkor hova is vagy? Ide, fel. Várj. Áú! Várj. Még maradj. Áú. Áú. Vagy a utcagyerek vagy, akkor meg miért nem kaptok el? Na mindegy, úgy hagyjuk. Várj, eljön melletted valaki. Én tárgyak szó, ha a bújka. Miért nem vett meg saka? Fél tőle? Nem van. Akkor tiszteltek. Áú. Na mindegy, hagyjuk. Akkor bugolás. De a dugóba zórom. Hogy felülés szaka? Még? Bugolásokot felül. Tudod? Én a videó erről a napról, vagy lehet később csinálok, vagy már erről a napról, nem? Sziasztok! Akkor addig az alkohol. Le a táborig. Köszönjük. Bücső. Ha Úgy dicső. körbe is tesztek. Úgy haza kisvárdáig. Hát de dicső. Iratkozzatok fel, lájkoljátok a videóimat. Stay tuned.